Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőit, másodszor jelentkezünk Dunaszerdai a Turul bárból, és a vendégem továbbra is Almási László, aki azóta nem nőtt egy centit sem, meg nem is csökkent, és én se, úgyhogy a kamerásnak, Zoli barátunknak van dolga, hogy egy látótérbe legyünk, viszont te is látótérbe kerültél, szerintem a nemzetközi piacon, mert bár a második ligában szerepelsz, ugye Ligetfaluban, 13 meccs, 11 gól, viszont a szezon vége nem nagyon sikerült a csapatnak, és talán neked sem. Hát igen, a szezont nagyon jól kezdtük. Én az első meccsen Mesterhajmos szereztem, úgyhogy nagyon indult a szezon. 8. meccsig szerintem 8-9 gólnál tartottam. Utána kicsit megállt a szekére nekem is, meg a csapatnak is. De nem tudni ezt, nem tudom ezt minek fogható, és hogy mondható ez, hogy megállt ennyi a szekére a csapatnak, de nem úgy sikerültek azok az eredmények, leestünk oda majdnem, hogy lent a táblázatnak, úgyhogy jobb tavasz kell, hogy benn maradjunk. Igen, ott az első 8 fordulóban azt hiszem több volt a gólátlagod meccsenként, mint egy, és hát erre fölfigyelt ugye a válogatott edzője is, de már erről később. De azt hiszem, hogy ott a Ligetfaluban az volt a gond, hogy több gólt kaptatok, mint rúgtatok. Én elárulok egy olyan titkot, hogy itt Laci erre nem tért ki, de szerintem volt ott elég gondod, sőt, hát most egy pár héttel ezelőtt meg hangod se volt, mert egy műtéten vagy túl. Úgyhogy ez is talán befolyásolta a teljesítményedet akkor? És mi volt ez a műtét? Hát az utolsó 2-3 meccsről beszélünk lényegében, mert akkor jöttek ezek a problémák. Manduláim ilyen krónikus zsilladásban voltak, úgyhogy végül az muszáj volt kivenni őket, szóval most már nincsenek. Hát, mi az a szerencsé, hogy nem a lábakkal volt gond, úgyhogy ez megoldható, ez már rutin, tehát a hangod is visszajött, úgyhogy a formád is. Ugye edzőváltás is történt Ligetfaluban, és ott talán ugye a szezon végén egy pár játékostól elköszöntek többek között a Dunaszerdai Szőcs Lacitól is, akkor Vladimir Konyik vette át a stafétát. Tavasszal ott kezded Ligetfaluban, és mit vársz? Hát gondolom az, hogy javuljon a csapat teljesítmény. Nem tudom még, hogy hol kezdem, ez még, még titok, még én se tudom. Jövő héten fogok leülni az ünnökeimmel és átbeszélni az egészet, mert vannak ajánlatok más csapatokból, úgyhogy ezt még nem tudom én se. Szőcs Laci igen távozott, okát nem tudom, ő és a tulajdonos úr között dölt el. Igen, sok gólt kaptunk, az elég nagy baj volt, de szerintem sokat is rúgtunk ahhoz képest, mert megnézi, akkor az első csapatok is köbben annyi gólt rúgtak, mint mi. Szóval a csatársaink rendben volt, a védekezéssel voltak nagyobb gondok. Hát folytatjuk Lacival, gyere, köszönjük!